Kedves nézőink, most pedig nagyon vizesek leszünk, mert annyit fogunk a vízről beszélni, hogy szinte már jól esik. Nagy szeretettel köszöntöm a stúdióban dr. Simon László vízkutatót, akit már ismerhetnek, hisz számos jó tanácsot adott, persze minden tanács csak addig jó, ameddig meg is fogadjuk, úgyhogy örülök, hogy ismét itt van velünk. Én is nagy szeretettel köszöntöm a nézőket, és nagyon jó, hogy erről beszélgetünk, mert most ebbe a jó melegbe, én azt gondolom, hogy sokkal fontosabb a víz, mint korábban. Akkor egy kicsit halljunk erről, hogy miért is olyan fontos a víz. Hát a víz gyakorlatilag mindent végez a szervezetünkben, amikor a béltraktusba fölveszi a tápanyagot, ha képes rá, hogyha van elég vízünk, azt elviszi a sejtekhöz, a sejteknél fölveszi először is leadja a tápanyagot, fölveszi a különböző végtermékeket, sejtvégtermékeket, és azt ki kell, hogy takarítsa, ki kell, hogy vigye. Na most, hogyha van elég víz, akkor ez működik. Ha nincs elég víz, akkor úgy hívjuk, hogy alulhidratáltak vagyunk, és akkor olyan fáradt, hamarabb fáradtak vagyunk, este 6-kor már nem működik a mozgás, akkor már inkább az ágy, úgy hívogat az ágy, de már van, amikor délbe is. Tehát a víz az nagyon fontos, hogy megfelelő mennyiségű legyen a szervezetünkbe, és legalább ilyenkor naponta 3-3,5, inkább 4 liter. Ezt már úgy mondják sokszor, hogy testúj kilogramonként 20-25 kilogramonként 1 liter víz. Kedves nézőink, láthatják, hogy minden szakértőnk, akit ide hívunk, legyen az orvos, kutató, természetgyógyász, mind megegyeznek abba, hogy kell a víz. Azt gondolom, nagyon fontos, hogy ezt mindenki saját magán tesztelje is, mert hogyha a vizeletnek a színéből már lehet állapítani, hogy most elég vizet ittam, vagy nem ittam elég vizet. Mire figyeljünk akkor oda? Tehát mi a jó, aminél világosabb? Hát, hogyha világos, olyan szalmasárga színű, akkor még úgy aránylag jó. Ha ettől világosabb, akkor rendben vagyunk. Hogyha ettől sötétebb a vizeletünk, akkor kevés víz van bennünk. Hát ez igazán egyszerű tesztelni, és nap mint nap megtehetjük. Tehát akkor a lényeg az, hogy igyunk vizet. Sőt, én azt mondanám, hogy amikor reggel az ember föl kell, akkor rögtön így legalább egy vagy két pohár vizet. Mielőtt bármi más csinál? Mielőtt bármi más csinál, ugyanis ezzel indítja be a szervezetét. Uh-huh. Tehát először vizet így a reggel, nyilván praktikus volna tiszta vizet inni, tehát a gletszervízhöz hasonló eróvizet, mert akkor az jobban elkezd tudni uh-huh. dolgozni. És akkor napközben olyan másfél óránként minimum egy pohár víz ilyenkor ilyen melegbe. Hát igyekszünk megfogadni, a legegyszerűbb, ha tényleg kirakják maguk mellé, mert én is akkor mindig üres poharat találok, ha ott van a pohárvíz. Ha nincs ott, akkor érdekes módon nem iszom és nem hiányzik, mert becsapjuk önmagunkat. Igen, én azt gondolom, ez nagyon fontos. Tehát az egészség egyik pillére, hogy tudjunk méregteleníteni. Ha nincs méregtelenítés, akkor jönnek a betegségek. És az előbb belekezdtünk abba, hogy milyen a jó víz, említettük a gletszervizet. Az miért jó? Miért jobb, mint amit mondjuk az útszéli patakban folyik? Általában még a patakokban is, amíg csak a égből hull a láng, tehát a esőként megérkezik, addig jó a víz, de mikor aztán lejut a mélyebb rétegekbe szépen lassan, és ott különböző ásványanyagokat vesz fel, akkor tele lesz oldott ásványanyaggal, és az már igazán nem kellemes számunkra. Tehát főleg magasabb... nem a takarításhoz, mi? Hát csak gondoljunk bele egy teafőzőbe például, uh-huh. hogyha ilyen vízzel főzöm a fagyforralom a vizet, ott fél év alatt 2-3 milliméteres lerakódás lesz. Tényleg. Na most ezt a teafőzőben valahogy elnézi még az ember, de a saját ereinkben ugyanez már nagyon kellemetlen. Hát nehezebb kipucolni, és nem lehet kidobni, mint egy teáskannát. Hát igen, a teáskannát kidobjuk, de az érhálózatokat sajnos nem tudjuk, bár időnként most már vágnak ki belőle, és próbálják helyettesíteni, de ez nem megoldás. Uh-huh. Tehát én azt gondolom, hogy a mikrokeringés miatt nagyon fontos a megfelelő minőségű és tiszta víz. De hát nem mehetünk oda egy gletszer alá, és kitátjuk a szánkat, hogy ez jó nekünk. Igen, hát ezért van a víztisztító ma már, ami hasonló minőségű vizet szolgáltat, mert enélkül már Nyugat-Európában meg Amerikában nincs is háztartás, Magyarországon meg még most kezd elterjedni. Milyen ez az úgynevezett tisztított víz? Egyszer tiszta? Egyszer tiszta, tehát nincs benne semmilyen fölösleges anyag, ami egyébként csak terheli a szervezetünket.
Másrészt természetes, hogy nincsenek benne hormonok, baktériumok, vírusok. Ezt mind ki tudja szűrni? Természetesen nehéz fémek, az arzént is, tehát nagyon sok arzénmentesítőt helyeztünk el, Eróval összekötve például a Dél-Alföldön. Mert ott több ott az arzénes? Sokkal, hát nagyon arzénesek a vizek, igen. Mert azt azért tudni kell, hogy egy ilyen víztisztító sok részből áll. Eleve vannak, nem tudom, három szűrő, gondolom mindegyik valami mást szűr ki, vagy méretileg, vagy hogy történik ez tényleg? Hát az előszűrők azok csak előkészítik a vizet a membránnak, hogy a membránhoz jutó víz az olyan legyen, amit igazán föl tud dolgozni, mert ha például vas van a vízbe, az nagyon könnyen berakodik a membrán lukacskákba, vagy mangán. És akkor tönkre tesszük a... Hát akkor nem megy rajta a keresztül, és akkor nem működik a víztisztítás. És akkor mit szolgál például a piramis, ami egy része ennek az egész folyamatnak? Hát az ásványi anyagoktól, hogyha megszűrtük a vizet, meg a fölösleges szennyeződésektől, utána érdemes valamilyen szinten energetizálni. Na most ezt különböző technikákkal tudjuk elérni ma már. Én azt gondolom, hogy mindegyik hasznos, mindegyik egy kicsit javít a vizen, de azért a legfontosabb az, hogy ne csak tiszta vizet igyunk, hanem esetleg dúsítsuk föl hidrogénnel, ugyanis a hidrogén az élet alapja. Mi mind hidrogén üzemű motor vagyunk, tehát minden sejtünk hidrogénnel működik. Ezt úgy hívjuk, ugye, hogy a Szentgyörgyi Krebszikusba leírt történet zajlik le a sejtjeinkben. Ott égetjük el a hidrogént, amit szénhidrátként eszünk meg. És nagyon érdekes dolog, hogyha hidrogénnel dús vizet iszunk, akkor az egyben antioxidáns víz is, és nagyon szépen rendezi a szabad gyökeket a szervezetünkben, mert mindenkiben általában sok már a szabad gyök, a stressz, meg a egyéb problémák miatt. Hát ez a mumus most, a szabad gyökök, nagyon sokat beszélünk erről, hiszen táplálkozással lehet csökkenteni a szabad gyököket, de talán a legfontosabb megint csak a víz, mi mindig az élet alapjáról beszélünk. Igen. Hogy tudja a szabad gyököket eltüntetni, vagy megszüntetni? Hát amikor hidrogénnel dúsítjuk a vizet, akkor nagyon érdekes folyamat játszódik le. A vízmolekulához hozzá tud rakódni egy plusz hidrogénatom, aminek van ráadásul egy plusz elektronja is, mert a katódon olyan az elektronbőség, hogy gyakorlatilag negatív ionok képződnek. Na most ez hozzárakodik egy vízmolekulához, és akkor H3O lesz, ami egy instabil állapot, de körülbelül egy napig megtartja a víz ezt az állapotát, és addig egyrészt antioxidáns, másrészt pedig nagyon szépen tudja majd semlegesíteni a szabad gyökeket, nagyon egyszerűen. Sőt, ami nagyon izgalmas, hogy ez nagyon könnyen átjut, miután ez egy gáznemű antioxidáns, akár az agyérgáton is, és az agyban is nagyon szépen tisztul az embernek a feje. Tehát tulajdonképpen leköti, megharabdálja ezeket a szabad oxigén gyököket? Hát vagy? Nem, ezeket a szabad gyököket gyakorlatilag azzal semlegesíti, hogy az elektronját átadja. Aha. Ennyi csak az egész. Hát így nagyon egyszerűnek tűnik, de hát ettől okos ez a kis szerkezet, hogy ilyen egyszerűen tudja megoldani mindazt. Tehát ezért van szüksége a szervezetünknek egyrészt a tiszta vízre, másrészt a hidrogénnel dúsított vízre. Igen, és ez gyakorlatilag olyan, mint a csodaforrás. Tehát elmehetünk Lourdesba például, és ott sorba állhatunk, mert ott naponta 1500-2000 ember áll sorba, hogy másfél-két liter vizet haza tudjon vinni a szerettének. Hát bizony, micsoda áldozat. Tehát, igen, és nekünk nem kell elmenni, hanem már a saját otthonunkba tud működni egy olyan berendezés, ami hasonló vizet állít elő. És akkor ez hogy van? Mert ugye az első berendezés, ez a fordított ozmózisos szűrés, meg ugye a sokkal több minden, ami vele van. Hadd mondjam még el, hogy az enyémben még talán kavicsok is vannak, mert hogy az információ is fontos. Igen, az egy energetizáló modul, ami ott működik. Hogy szebb gondolatok legyenek a vízben. Már nem emlékszik a csatornára, hanem a patak kavicsára. Igen, a patak kavics az nagyon jó. Na, tehát akkor ezt már értjük. Hogy kerül ebbe hidrogén? Gyakorlatilag az a berendezés, amit mi forgalmazunk, elektrolízissel bontja a vizet, és a katódon válik ki gyakorlatilag a hidrogén, az anódon pedig az oxigén. Na most ez egy nagyon érdekes, ez egy világszabadalom, hogy úgy van megoldva, hogy ez két különböző térbe képződik.
Tehát az egyik térbe képződik a gyakorlatilag hidrogéndúsítás, a másik térbe pedig az oxigéndúsítást. Nyilván meg tudom fordítani, oxigéndús vizet is tudok előállítani, de mi már csak a hidrogénes vizet javasoljuk mindenkinek, mert az sokkal kellemesebb élettanilag, mint az oxigénes víz. Ezt nagyon jó, hogy szóba hozta, mert volt, aki kérdezte, hogy hát akkor ő most mit igyon, oxigénes vagy hidrogénest, vagy miért nem keverjük össze, de hát abból lenne a sima víz. Úgyhogy hát azért jók a kérdések, és köszönöm. Tehát akkor csak azért jobb a hidrogénes, mert az kellemesebb, vagy mert más csinál a szervezetünkkel? Más. Az emberi szervezet úgy van felépítve, hogy az oxigént a levegőből mi a tüdőn keresztül vesszük be. Uh-huh. Nyilván bizonyos esetekben, hogyha vízzel veszem be, az is segít valamit nekem. Tehát az oxigénes vízre sem mondjuk, hogy az teljesen rossz. De igazán, ami nekünk segít, az a hidrogénnek a szabad elektronja. Az a plusz elektron, ami még hozzá kötődik egy sima hidrogén molekulához, mert a hidrogén molekula az tök egyszerű, egy proton és egy elektron. Na most ehhez adódik még egy elektron. Ettől lesz negatív ion. És abban a pillanatban egészen más folyamatok zajlanak le. Tehát nekünk ez a jó, ha negatív ionok vannak. Múltkori adásunkban beszélgettünk arról, hogy milyen jó, ha a munkahelyen, vagy ne adj Isten, a kórházakban, vagy ahol sokan egyszerre vannak, már lehet ilyen berendezéseket használni. Mi a különbség mondjuk az ilyen nagy célra szánt gépek és az egyszerű otthoni között? Gyakorlatilag nagy különbség nincsen, de igazán ilyen ipari nem nagyon készült még. Már létezik, tehát Japánban már vannak ilyen berendezések kísérletképpen, de ez még nem terjedt el. Tehát most nekünk marad az, hogy egy kisebb berendezés, amiből pohárral... A család kényelmesen, uh-huh. meg még talán a rokonság is tud vizet inni. Tehát hát, méretileg számít ez nagyon fontos, pláne hát egy családnál, ahol kicsi a lakás, nem mindegy, hogy befér-e egy berendezés. Hát igen, méretileg is, és a másik az, hogy ez optimálisan elég, ez olyan 30 perc alatt, 20 perc alatt állít elő 2 liter vizet, hidrogénnel dús vizet. És ez bőven elég egy családnak, kétszeri alkalommal, háromszori alkalommal megcsinálja, az egy napi család szükségletét fedezi. Tehát tulajdonképpen akkor kb. 6 liter kéne egy családnak hát ebből, szóval mindig ezt a vizet kéne inni, vagy pedig gyakorlatilag néha. Naponta 8 pohárral bőven elég, uh-huh. de hogyha valaki ezt csak tisza, ezt tisza, nem történik semmi történik. Sőt. És erre megvannak már természetesen a klinikai vizsgálatok is, tehát nagyon sok betegséget ezzel teszteltek, hogy mit javít, és uh-huh. akár a rákgyógyításban, vagy akár más betegségekben tesztelték, és ezért is kaptuk meg a gyógyászati segédeszköz minősítést, mert nagyon sok klinikai tanulmány van mögötte, ami már bizonyítja, hogy ez tényleg ez tudja. És az az igazság, hogy nekünk embereknek az pedig tényleg egy rang, hogy valami gyógyászati segédeszköz, mert akkor tudjuk, hogy már valami biztosat, valami jót, valami elfogadottat igen. használunk. Most én önt mindig úgy mutatom be, hogy kutató, de akkor ezek szerint nagyon sokan vannak, akik azzal foglalkoznak, hogy vajon milyen a jó víz, és milyen betegségek megelőzésére jó? Igen, különböző. Ez régen is egy nagy tudás volt. Tehát ahogy régen volt a szalvuszvíz, vagy egy visegrádi víz, vagy egy parádi víz, és egyes orvosok tudták, hogy melyik vizet mire kell használni. Ez ma is, ez a tudás ma is megvan, csak valahogy egy kicsit feledésbe merült. Hát most annyi mindenről beszélünk, sokkal inkább a cukros különféle löttyökről, mint a valódi jó tiszta vízről. Azt el kell adni, az reklám, az marketing. Ott megfizetjük azt, hogy nem leszünk tőle egészségesek. Hogy van ez akkor tulajdonképpen, hogy valaki megnézi, hogy mi nekünk a jó, akár orvosok kifejezetten ezt tesztelik, és akkor megkeresnek gyártókat, mert ezt azért elő is kell állítani. Tehát ezeket az eszközöket, amit én be tudok gyömöszölni a konyhámba. Én azt gondolom, hogy ma már sokkal egyszerűbb a helyzet, mint régen volt. Tehát ma már ezek a berendezések kisméretben relatív olcsón kaphatók. Uh-huh. Tehát én azt gondolom, hogy és ma már elég, hogyha tiszta vizet kap valaki, aztán issza hozzá a hidrogénest, de hogyha esetleg olyan problémája van, akkor meg esetleg érdeklődjön, hogy most neki ilyen víz kell, vagy olyan víz kell, de az napi 1-2 deci maximum. Uh-huh. Na most ő mindig fel szokta ajánlani, hogy lehet menni kóstolni ezt a vizet, mert bizony ízre is egészen más, felemelő, itatja magát, de
Azt jelenti, hogy ott esetleg kérdezni is szabasz, ha persze, bemegy? Persze, bárki eljön hozzánk, nagy tisztelettel és szeretettel megkínáljuk egy pohár vízzel, ez teljesen természetes. Ha kéri, akkor hidrogénes vízzel, ha kéri, akkor energetizált vízzel, vagy különböző verziók vannak. Tehát akár össze is tudja hasonlítani, persze, hogy melyik finom, melyik. Hát nyilván az a legizgalmasabb, amikor utána meg a csapvizet megkóstolja, mert az egészen más élmény lesz. Mert elhúzza a száját, igen. Hogy már ez nem olyan jó. És ott meg is lehet fogdosni ezeket a berendezéseket, persze, gépeket? Persze, manuálisan megnézni, akár meg is lehet tapintani, természetesen meg lehet simogatni. Hát őket, mi nők legalábbis itt szeretünk vásárolni, hogy még a konyhai eszközöket is fogjuk, meg nézzük, meg simogassuk meg. Szerintem, amit most a képen látnak, az egy rendkívül elegáns, gyönyörű formája a hidrogénes vizet készítő eszköznek, vagy kütyűnek. Akkor továbbra is áll a meghívása ezek szerint. Igen, természetesen szeretettel várunk mindenkit, hogy jöjjenek, kóstolják meg, mert igazán a puding próbája az, hogy kóstoljuk meg, nézzük meg, hogy miről szól a történet. Úgyhogy én azt mondom önöknek, hogy igazán nincs messze, a Váci úton megtalálják, pénzbe nem kerül, csak egy kis fáradtságba, viszont megkóstolják, gazdagabbak lesznek élménnyel, információval, és nyugodtan mondhatjuk, hogy egy kicsit megváltozik az életük is ezután. Ez biztos. Most volt egy nagyon érdekes példa. Jött egy barátom, hogy te mikor fogom érezni a hidrogénes vizetnek a jó tulajdonságait? Hát mondom, tudod mit? Akkor, amikor elmész valahová, és nem iszod egy hétig. Most bejött hozzám ez a kedves barátom, te Laci. Hazajöttem, két hétig nem voltam itthon Magyarországon, hazajöttem, és az első útam a konyhába ment, és beindítottam a hidrogénes berendezés, hogy végre igyok egy kis jó vizet. Tehát így működik a dolog. Hát nagyon szépen köszönöm, kedves László, és akkor önöknek is kívánom, hogy igyanak egy jó pohár vizet, mert ebbe az adásba más már nem fér bele, mint hogy megfogják a poharat és isznak egyet. Én ígérem, hogy jövő héten ismét új témákkal jelentkezem. Nézzék a weboldalunkat, a honlapunkat, a hatos csatorna oldalán barangoljanak, és hívják állandó telefonszámunkat 0620 9 340 330. Annyit kérek, 9 óra előtt ne hívjanak. Tudom, hogy van reggel 7 órás ismétlés, de várják ki a végét, mert én még olyankor nem vagyok használható. Örülök, hogy velem voltak. Viszontlátásra jövő héten.